Oké, okay, sziasztok, itt újra Eszultán. Úgy vélem, már szükség lesz egy újfajta végigjátszásra, hát úgyhogy kipróbálom az Eurotrack Simulator-t. Most pedig országot kell választanom. Sajnálatos, hogy nincs benne Szlovákia, ami Magyarország, mert szívesen ott kezdtem volna. De mivel Csehország közel van hozzá, legyen Csehország. Folytás. Egyébként, amikor először kísérleteztem, Portugáliában kezdtem. Úgyhogy aztán ennyi idő Spanyolországban. Most 100 000 euróm van. Most választhatok teherautót, de csak olyat választhatok, amelyiket meg lehet venni. És nézzük az árakat. Nem lehet megvenni. Nem lehet megvenni. Nem lehet megvenni. Megvehető. Nem vehető meg? Nem. Várjál. 124 000. 95 000-es. Ez 97 000-es. Ez 94 000-es. Akkor ezt vesszük meg. Üdvözlünk az Eurotrack szimulátorban. Kezdjük egy tutoriállal. Most beindítottam. Most muszáj megmondanom valamit. Nekem nincs jogosítványom, úgyhogy ne csodáljátok, hogyha netán de szabályszegek. Most itt vagyok Prágában. MBFC. Egy notebook. Hát itt látható vagyok a térképen. Egy állásajánlat van. Itt. Úgy tűnik, hogy ide kell menni. Hát én itt nem látok egy kocsit se. Látjátok, eléggé csúszom. Na várjunk csak. Enter. Na, most választhatok egy munkát. Mehetnék Bécsbe vagy Varsóba. Hát közel van Bécs, úgyhogy legyen egy hosszabb út, hogy fél óra biztosan elteljen. És mennyi egy az ár? 4104 jogurt! Már csak apple. Cheese. Aha. Jogurt. Jól van. Elfogadom. És elviszem Varsóba. Most nyomnom ki egy hármast, hogy ezt a teherkocsit el tudjam vinni. Be kell illesztenem ide. T. És belement.
De a vatosnak kell lennem, mert kocsik is tudnak erre felé jönni. A térkép. Szóval ez a célpont itt, irány Varsó. Tehát Csehországból megyek Lengyelországba. Akinek tehát unalmasra találja, hogy folyton az úton kell vezetnie. Hát annak van egy rossz hírem. Rézsgében idegeskedni még rosszabb. Van más itt egy kép is esetleg ennél? Várjál, melyik úton kéne menni? Menjék az E67-esen. Nem látom a kocsikat errefelé. Ajjaj. Ja, már emlékszem. Nem szabad tovább hajtani. Na, miért nem indul? Mi az? Bedöglött a motor? Miért nem indulnak? Hát emlékszem, hogy a zöldön volt. Jó, akkor most figyelnünk kell a térképet, ahogy amikor apám szokott vezetni, csak figyelni kell azt a kékes térképet. Mi szívesen mentem volna Szlovákiából Magyarországra, de ebben nem lehet ezt megjósítani. Praha. Szóval így mondja csehül. Varsó, az egyenes. Jobbra. Várjál? Nem, egyenest. Egyenest kell menni. Jaj. Várjunk csak, ez egy felő... Ez felfelé víz. Mint a hegység. Jó, erre kell menni. Jó, akkor irány Varsó. Varszava egyenes. Csak nehogy csitogni egy olyan dugó. Varsó. Arra egyenes. Jó mindig jobb oldalt maradni. Nem szabad, hogy ütközzek, mert az is büntetővel jár. Marsó egyenesen. Én tényleg most egyenesen kell teljesen mennem. Hogyha a Bécsbe akartam volna menni, akkor jobbra kellett, hogy forduljon. Kilencvennel megyek, úgy teljesen tele vagyok tankolva. Valószínűleg menni kell egyenest.
Ez az emelkedő túlságosan lassítja a sebességet. Nem szívesen teszem, de azért megmutatom, hogy kell tankolni. De szerintem még úgyis tele vagyok, úgyhogy már megérkeztünk lengyel határa. Valószínűleg egyenesen van. Aj, mennyi előznek engem. Nem tudok gyorsabban. A 24 fok van itt, és 194 km-t megy itt. Barcelona erre felé. Nem tudom, milyen messze van még, mert nem közli. De az biztos, hogy lefutott 260 km-t. Varsó. Még elég messze lehet. Né, az lassabb, mint én.
Őt nem így zavarja a nyíl. 433 kilométer. A célpont van, milyen messze lehet? Úgy tűnik már itt vagyunk Varsó felé. Ajaj. Kicsit hőfolyóban már az üzemanyag, de úgy azt hiszem így tudjuk vinni. Ne dugdálj már, baszki! Hogy lehet így ilyen, de te autó ilyen gyors. És én miért nem vagyok ilyen gyors? Hát úgy tűnik egy-ketted maradt. Varsó, jobbra fel. Át! Fék! Azt hittem előttem. Hát fék! Ezt meg lehet előzni. Eurólag. Hoppi. Neki mentem annak a szarnak. Gyorsan vagyok, mint ez az idióta. Ötszán éppen 6 kilométer, mindjárt ott vagyunk. Warszawa. Micsoda város. Fék! Fordulj meg! Kérdés, hol kell? Megállj. Még egy piros lámpa. Fake. Hát itt volnánk. Most hármast nyomjunk. Ez így nem jó. Utána itt legyen a feje? Nem. Várjunk csak, hát persze, hiszen ki kell szabadulnom onnan.
Áj, jaj! Fordulj még. Té. Kár büntető csak 365, így 4085 eurót kerestem. Szóval 250 euróba került a piros lámpa. Most már felkutathatom Európát, úgyhogy magam is keresek pénzt. Igen, szóval Szlovákia, Magyarország még érzik, addig ezek az országok nem érvényes egy karrier. Na, itt van egy nagnési szintek. Egy novice, tapasztalt, pro, veterán és mester. Mit kell ezért teljesíteni? Két sérülés nélküli. Kamiont ugyanabba a dokba, az kétszer ismételni. 6000 kilométert menni. Nyerni 25 ezeret, egy új országba bejutni. Jól van, de most egyelőre ezt tutoriálként meg fog felelni, úgyhogy... És most mentés. Igen, ez ma van. Na most nézzük a kódolással. Szégén 2. Igen, ezzel régebben játszottam, még amikor Portugáliából mentem vele spanyolba. Hát itt ezért már gondolkozom azon, hogy milyen végjátszás legyen később ez. Úgyhogy már elég lesz ennyi. Ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornámra és egy lájkot. Sziasztok!